2009. novemberében lettem pártfogó felügyelő Bagon. Itt a bagi roma telepen a bűnelkövetők, illetve drogfogyasztók száma kiemelkedően magas a kistérséghez viszonyítva. 2010. májusában az Igazságügyi Hivatal pártfogó felügyelői szolgálata együttműködő partnere lett az Inclusion nevű angol szervezet MOMI projektjében, ahol kiképeztek arra, hogy sorstárs mentor programot szervezzek Magyarországon. 2010. júliusában a helyi gyermekjóléti szolgálattal együttműködve nyári bejárós tábort szerveztünk ide Bagra a roma telepre, aminek az egyik célja az volt, hogy megismerjük jobban a helyi viszonyokat, kapcsolatokat, valamint elfogadtassuk az önkéntes munkát a helyiek körében. 2010. októberében a nyári aktív önkéntesekkel megalakítottuk a Bagás Közhasznú Egyesületet, amelynek célkitűzéseként fogalmaztuk meg, hogy nem formális oktatás és önkéntes munka módszerével képessé tegyük a bagi fiatalokat arra, hogy célokat fogalmazzanak meg, és a saját céluk érdekében lépéseket tudjanak megtenni, amely segíti, hogy kikerülhessenek az élethelyzetükből adódó kényszerpályákról. 2011. január 17-én jegyezte be a Fővárosi Bíróság az Egyesületünket. 2 hónapos előkészítő munkát követően 2011. februárban tartottuk meg a mentorképzésünket, amelyen összesen 10 helyi sorstársmentort és 7 nem sorstársmentort képeztünk ki. Tehát Mátra Keresztesen voltunk egy 3 napos mentorképzésben, ahol a mentorokat minket képeztek ki. MV és a Saci felkészített minket így a kortárs és sorstárs mentorokat vegyesen. Elég intenzív képzés volt, sok szerepjátékkal, sok bizalmi játékkal, csapatépítő feladatokkal. A legjobb élmény, hát ez az egész úgy, hogy volt. Nekem ez egész februártól, mert februárban kezdődött az egész. Onnantól egy olyan időszak jött nekem egész mostanáig, ami hihetetlen volt. Hihetetlen élmények voltak benne mindig. 4 napon keresztül ezt vettük végig, hogy mit jelent ez, hogy mentor. Szerintem az a mentorálásnak kb. A lényege, hogy olyan reális célokat segítsünk meg megfogalmazni a mentoráltaknak, aminek a megvalósítása egyedül nem lenne sikeres. Az a legfőbb feladata, hogy hetente egyszer legalább 1 órára találkozzon a mentorátjával, és elsősorban beszélgetni kell vele olyan témákról, mint a drogozás, az iskola, a bűnelkövetés, a jövőbeli tervek, az életkörülmények, a családi élet. Mentoráltam olyan Lakatos István, Pisti. Iskolában nagyon rossz jegyei voltak, meg társaival is eléggé rosszul bánt. Megbeszéljük a dolgokat, hogy mit csináltam ezekben és az elmúlt napokban, hogy rossz dolgokat, hogy min kéne javítani. Lehet változni tényleg, lehet érezni is, hát a környezetedben is, meg lehet érezni, hogy te most változtál, meg családi problémák, iskola, mindenben. Hát például voltunk a Csodák palotájában Budapesten, és mi ott játszottunk, voltak ilyen hülyeségek. Mentünk Gödöllőre, aztán mentünk fagyizni, és aztán eljött hozzánk, és esett az eső, és akkor bent beszélgettünk, nem pedig kint. Ilyesmik. Ahányszor ott voltam nála, elkezdtem úgy menni oda, hogy most nagyon ideges vagyok, elkezdenék csinálni kábítót, elkezdenék lopni. Amikor eljöttem onnan, akkor már tiszta lelkiismerettel jöttem el onnan, hogy nekem nincs szükségem, hogy én börtönbe kerüljek, még így úgy, amúgy. Ezt köszönöm neki, mert azért tényleg nagyon nyomorban voltam. Volt ez a füvezés is, minden. Hál' Istennek, azt is le tudtam rakni Sanyinek a segítségével. Hát egy szempontból ez kihívás is, mert ez egy nagyon nehéz környezet, amiben így helyt kell állni, meg erősnek kell lenni adott szituációkban, de így tud nagyon sokat adni. Hát régen elég durván drogoztam, lőttem magam, és most már sikeresen lebírtam rakni, most már 1 éve, hogy nem csinálok ilyen dolgokat. Egyre jobban szeretem a gyerekeket, de szeretek velük foglalkozni,
Szerettem, ha mosolyogni látok egy gyereket, már megérte ezt csinálni. Még sok elég problémás gyerek van itt, és azokon is szeretnék még változtatni. Megmutatni a többieknek is, akik még nem mentorok, hogy el tudjuk mi ezt érni. Olyan dolgokat tanultam, amit az egyetemen nem tanítottak meg, és ahhoz, hogy nagy rálátásunk legyen a világra, ilyen gyakorlati dolgokat is meg kell élni. Ez életem egyik legnagyobb élménye volt, nem is a mentorprogram, de az, hogy így bevonódtam a telepen folyó munkába, és nagyon érdekes embereket ismertem meg kötöttem barátságokat olyan emberekkel, akikkel egyébként nem találkoztam volna. Megmondom Frankót, hogy gondolkodtam, hogy bárhol, bárkinek, aki ilyesmi problémával kerül szembe, én nyugodtan ajánlom ezt az egész dolgot, mert hatásos. És hát tényleg, hogyha ha valamit úgy érzi az ember, valamit tud adni, akkor az hihetetlen érzés.